Az élet is ilyen út. Halad rajta a két csukút. Ringó bölcsőágy. Édesanyád karján, így indultok el az élet rögös útján. Na, aztán jöttek, teltek, múltak a napok, hónapok, a percek, órák, évek, és tessék megnézni a karon ülő csecsemőből milyen gyönyörű szép felnőtt élet. És miután legyőzték az élet nagy viharát, drága szüleitek titeket utatokra bocsát. Utatokra bocsát Isten szent nevében. Menj csak Kriszta Ádám, küzdj meg az élettel. Kis madárkák, mikor ezt meghallották, fészküket körül-körül járják, csacsogó hangjukkal mondanak köszönetet és hús. Elhagyják a családi fészket. Elmúlt a tavasz, az ősz, a nyár, a tél is, mondjuk meg őszintén, a hidegtől az ember egy kicsit fél is. Az életnek is van 4 ilyen pitvara, ha elértek, átújjutok rajta. Tavasz az ifjúság, nyár a gyermekáldás. Ősszel és télen elmúlásunk várjuk. Na de a ti szerelmetek ezt túl fogja élni, mert ahogyan mondtuk, legalább köztetek 70 évig fog tombolni. Van egy kicsi versike? Hogy is van? A jóisten ezt a fiatal párt a sokáig éltesse! Él az ifjú pár! Jó bizony! Hát ezt csak tudjátok, ez csak Kriszta meg Ádám. Tessék megnézni, hogy milyen szépen egymásra találnak. Na de hát a családi utánpótlást is meg kell mutatni. Azt a sok gyereket, igaz? Meg a sok rokont is meg kéne örvendeztetni. Húzódjatok hát. Na kéne beszámolni, mert úgy látom, hogy mindenki kijárta legalább az egyetemet. Hangosan, hogy? 1, 2, 3! Hadd menjen! Na látod, te még utoléred a többit. Tessenek megnézni, milyen szépen tudnak röpülni. És hányszor fognak majd visszajönni? Gyertek, mert nem hívják. Gyertek, mert hát nem várunk itt eddig. Mutattam én, hogy visszajönnek, hát nem véletlen. Mint ahogy a fiatalok is állandóan haza fognak repülni, igaz? Anyu, jöttünk egy kis tarisztával, mennénk egy nagy bőrön, de... Na, halljunk szó.